Sziasztok! 3-as kapcsolati kirakást csinálunk, ahogy én szoktam, úgyhogy most megnézzük, hogy mi újság azzal a párral, akik együtt vannak, együtt élnek, és azzal, akik nem élnek együtt, de valahogy energetikailag kapcsolódnak egymáshoz. Ezt a kivetést egyénibe kérhetitek, és akkor meg tudjuk nézni, hogy egyénileg hogyan van nálatok. Mert hozzá is kezdünk, először megnézzük azokat, akkor hogy áll a kapcsolatuk, akik együtt élnek, együtt töltik a mindennapjaikat. Mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról? 4-et kérek szépen, az ő kapcsolatukra vonatkozóan, mit tudhatunk meg róla? Ők hogy vannak? Hogy vannak ők egymással? Milyen a kapcsolatuk? Úgy látom, hogy meglehetősen szerencsétlennek élik meg a kapcsolatukat. Az is lehet, hogy a vágyaik is eltérnek egymástól, különböző felé gondolkodnak, és nem azt látom, hogy ők képesek lennének egy irányba húzni a szekeret, és ennek nagyon gyakran az az oka, hogyha például valakit hosszabb időn át együtt élnek, mindenképpen fejlődésen megyünk keresztül az életünk során is, nem egy irányba fejlődünk, és ez lehetséges, hogy náluk is az történt, hogy az egyik ilyen irányba fejlődött, a másik olyan irányba fejlődött, és eljön az a pillanat, amikor ez hát már a mindennapokban is megnyilvánul, és olyan, mintha itt ezt látnánk, hogy ők bizony nehezen élik meg a mindennapokat. De akkor kérnék szépen a tolvajra, hogy mit tudhatunk meg a tolvajnál, mi az, amit így maguk mögött hagynak, a szerencsés dolgokat, és a váratlan örömre is kérek. Lehetséges, hogy elmúltak azok az idők, amikor ők még reménykedtek abban, hogy itt a kapcsolatukban a szeretet és a szerelem dominál, de az is lehet, hogy még van olyan kapcsolat, ahol még ebben reménykednek, annak ellenére, hogy nagyon sok vitájuk és veszekedésük van. Mint mondtam, hogy látszik az, hogy elmúltak a szép napok, és az is látszik, hogy hát nem jó irányt vettek a dolgok, sok a vita, sok a veszekedés, az egyet nem értés, és lehet, hogy az egyik félben még ott van a remény, hogy akkor itt még húha lesz szerelem, minden jóság. A másiknál viszont azt látszik, minthogyha a vágyainak a teljesülésében rengeteg akadály lenne. És mik ezek a vágyak? Mik ezek a vágyak? És az ellenségre is kérek. Mi még látszik, az az, hogy az egyik fél úgy gondolja, hogy a változtatásnak, vagy a vágyai megélésének a másik fél bizony akadálya. És így lehet, hogy a férfi vagy a nő, teljesen mindegy, hogy melyik, az a lényeg, hogy egyik őjük úgy éli meg, hogy a másiknak az ellenállása, a széthúzása az akadálya a kapcsolat
működésében, és itt nagyon sok agyalás is látszik, hogy ebben a kapcsolatban, hogy sok az agyalás, hogy melyik részről, vagy esetleg mindkét részről, azt így nem mondanám meg, hogy a férfinál vagy a nőnél. Én sokkal inkább úgy érzem, hogy mindkettejüknél van agyalás a kapcsolatok jövőjét illetően, de nem egy irányba. Tehát biztosan nem olyan irányba, ahogyan a másik gondolja, mert itt nagyon erős a széthúzás, amit érzek. Tehát úgy a széthúzás, hogy a más irány, vagy más szeretnének ettől a kapcsolattól mind a ketten. Mást gondolnak, hogy ennek a kapcsolatnak hogy kellene működnie. Mit várnak egyáltalán egy kapcsolattól. És ezt például példaként mondom, hogy az egyik személy azt várja egy kapcsolatban, hogy akkor menjünk kirándulni, menjünk ide, menjünk oda, a másik személy meg semmi másra nem vágyik, csak nyugalomra, hogy hadd üljön otthon, hadd legyen békességben, ha ő meg akar nézni egy filmet, akkor megnéz, ha nem akar megnézni, akkor csak úgy bámul ki a fejéből, vagy olvas egy könyvet. Szóval, hogy ilyen ellentétes erőket érzékelek itt most. Jó, megnézzük a másik kapcsolatban közöttük, mit lehet tudni ennek a kapcsolatnak a jelenlegi állapotáról. Mit lehet tudni? Itt is 4 kérnék szépen, hogy hogyan van az a kapcsolat. Hát úgy látom, hogy itt is akadálya van a kapcsolat könnyű működésének, vagy az zökkenőmentes működésének. Akadályok vannak benne, de itt nem a probléma nem azon van, hogy széthúznának, hanem egyéb akadályok nehezítik. És akkor itt a betegségre kérnék szépen, hogy milyen akadályok vannak itt. A betegségre kérek. És a gyermekre is. Amit akadály lehet az az, hogy vagy nincs teljesen őszinte kommunikáció, vagy nincs az a mély kommunikáció, amiben kimondanák a valódi vágyaikat, valódi kívánságukat, illetve ami még akadály lehet itt, az az, hogy egy új kezdet, vagy egy új szint, ahogyan ez a kapcsolat működne, az is egy ilyen nem definiált, nem meghatározott, hogy hogyan, vagy milyen módon működhetne az a kapcsolat. Itt a hamissággal nem azt érzem, hogy itt most be akarja bármelyik csapni a másikat, hanem itt azt a fajta ingatagságot érzem, hogy nem tudja eldönteni, lehet, hogy egyik sem, hogy tulajdonképpen mit akar ettől a kapcsolattól. És a másik esetben is azt látjuk, hogy itt úgy látom, hogy ő értékesebbnek látja, talán mind amilyen valójában ez a kapcsolat. És akkor itt a pénzre kérnék szépen. És a tolvajra is. Itt azért fölmerül az hosszú távú kapcsolódásnak a lehetősége is, bár ők ugye nem élnek együtt, mégis az valamelyikben fölmerül,
és ehhez szükséges változások is, illetve az együttélésnek tehát két részen is felmerül az együttélésnek és a hosszú távú kapcsolatnak is a lehetősége, és én úgy gondolom, hogy ez is azt mutatja, amit az előbb mondtam, hogy itt nincs olyan széthúzás, mint a másik kapcsolatban, hanem itt hasonló gondolkodás van mind a két fél részéről, csak nem tudják a módot, hogy hogyan lehet ezt megvalósítani. De akkor megnézzük azt, hogy egyébként mit gondolnak egymásról ezek a felek, ezek a személyek, és most ugyan nem mondtam el, de az én olvasatomban ugye ők, akik együtt élnek, ők, akik nem, ő egy harmadik fél, aki egy meglévő, vagyis hát ebbe az együttélés kapcsolatba ő kapcsolódott bele, és a két középső személy az ugyanaz a személy, ezért három félnek, ezért hármas kapcsolódás. Jó, és akkor mit gondolnak egymásról, akik együtt élik a mindennapjaikat, és kettőt kérnék mind a két fél részéről. Tehát aki az együtt élő társ, hogyan gondol a középső személyre? Ez a kérdés, az együtt élő társ hogyan gondol a középső személyre? És hogyan gondol a középső személy az együtt élő társra, mit gondol vele kapcsolatban? Hát a társ, azt úgy látom, hogy ő úgy véli, hogy a kettejük kommunikációja az képes megújulni, és ottan azért ők tudnak beszélgetni, vagy úgy újféleképpen tudnak egymáshoz viszonyulni, és akkor kérnék az üzenetre. És a gyermekre. Lehetséges, hogy a társ úgy éli meg, hogy korábban nem nagyon működtek ez a kommunikáció közöttük, nem nagyon tudtak egymással szót érteni, és most olyan, minthogyha ebben javulás állna be, és azok a akadályok, amelyek így megakadályozták azt, hogy megértsék egymást, vagy szót értsenek egymással, az szerinte, mintha eltűnőben lennének. Eközben a középső személy nagyon sokat gondolkodik azon, hogy hová is fejlődjön ez a kapcsolat, vagy mi az, amit eltűnőben van a kapcsolatból, és akkor a tolvajra kérnék szépen. És a gondolatra is kérek. Ő pedig pont mást gondolt, tehát amit az előbb mondtam, hogy nagyon nincsenek egy hullámhosszon, mert itt a középső személy meg pont azt érzi, hogy ami eltűnőben van a kapcsolatból, az a vágy és a lelki harmónia, vagy a lelki egyformaságuk, és bár gondolja, vagy azt gondolja, hogy a társa az ezt nehezen éli meg, és már régóta van ez a ellentmondás, illetve ez a nehéz mindennapok az életükben, de még ő, a középső személy még mindig itt tart, hogy itt egyre távolodik a kívánságuk, lelki szinten is, meg testi szinten is. És a társa pedig ezt nem így éli meg, ő úgy éli meg, hogy javulni kezd a helyzet, legalábbis a mindennapok szintjén, ami lehetséges olyan okból is, hogy a középső személy mondjuk valamin változtatott, mert látszik az, hogy ő sokat gondolkodik, és
akár lehetnek felismerései is, hogy milyen hibákat, vagy mit vétett ő a közös életük során, de az is lehet, hogy ennek a gondolkodásnak az eredményeként jön ki az is, hogy ők távolodnak egymástól, és tűnik el a kapcsolatból ez a sok minden, amit az előbb itt elmondtam. Akkor megnézzük, hogy hogyan gondolnak egymásra. És akkor még itt ezt így pakolom, addig elmondom, hogy például amikor én olvasok itt is, akkor én az energiát olvasom, és a példákat azért mondom el, hogy az egy lehetséges magyarázata az energiának, de nem az egyetlen, és amikor, tehát hogy ezt így azért lehet más variáció is mögötte, és nyugodtan arra lehet fókuszálni, hogy a tendenciákra itt például az, hogy nagyon más irányba gondolkodnak, és lehet, hogy nem a mindennapi szokásokban van változás, hanem lehet, hogy nem szól hozzá olyan durván, vagy olyan kedvesen például, amikor ellentétes vagy időbe jön haza, nem maradozik ki, nem tűnik el, szóval, hogy bármi lehet itt olyan, ami változás történt, amit a társ mondjuk pozitív változásnak él meg, még a középső személy meg úgy éli meg, hogy rájött, hogy ez lehet, hogy ez nem volt jó, vagy egyszerűen most olyan életszakaszt él, amikor ez már nem így működik, tehát nem annyira tudatosan akar ezen változtatni, úgyhogy ezt így is lehet például értelmezni, amit elmondtam az előbb. No, és akkor megnézzük a másik kapcsolatot, hogy ott hogyan gondolnak egymásra, kettőt ott is kérek, kettőt a középső személy, hogyan gondolnak, bocsánat, nem tudom, hogy azt mondtam az előbb, tehát hogyan gondolnak egymásra, kettőt a középső személy, hogy gondol a harmadik félre, és hogy gondol a harmadik fél a középső személyre. A középső személy úgy látom, hogy reménykedik abban, hogy a jelenlegi hiányállapotban valami jó, pozitív változás következik be. És akkor itt a kevés pénzre kérnék szépen, hogy milyen pozitív változásban reménykedik itt. És a reményre is kérnék szépen. Abban reménykedik, hogy a sors közbe avatkozik és megszűnnek végre közöttük az akadályok, a nehézségek, és rengeteget gondolkozik abban arról is, hogy milyen irányt vesznek a dolgok, és hogy amiben még itt, ami a gondolataiban felmerül, most az jött, hogy fél az érzéseitől, de nagyon vágyik rá. Szóval reménykedik abban, hogy az érzései azok felerősödnek, és talán ez a félelem, ahogyan ő fél a valódi érzésektől, az is valahogy majd változni fog, és azok is, amit ez így benne ellenállásként vagy nehézségként megjelenik, az is eltűnik. Ez érdekes kettősség, hogy vágyik a valódi szeretetre és fél is tőle, és hogy ez jelenik meg nála. A harmadik félnél pedig azt látom, hogy ő úgy gondolja, hogy ő a középső személynek csak egy harmadik személy. Tehát, hogy csak ezt így látom, de hát most megkérdezzük a szerencsétlenségre, mit tudhatunk meg. És a látogatásra is kérek.
a lapok ezt erősítik meg, hogy ő csak egy harmadik személy, akármennyire is rosszul alakul a kapcsolata az együttélésnél, mégis az a stabil kapcsolat, és amit ő, mármint a középső személy akar. Viszont azt gondolja, hogy valamiféle nagy változáson megy keresztül a középső személy, belső változáson, lelki változáson, és ez egy új életszakaszt indít el benne, a középső személyben, és ez fontos lesz majd a kettejük kapcsolatában, de egyelőre ezt csak így gondolja vele a körülményekből, vagy az egyéb eseményekből. Tehát egyelőre ezt gondolja, de mégis ő magát csak még egy kívülállóként érzékeli, vagy apostrofálja. Tehát nem a valódi társként éli meg a középső személlyel. Jó, és akkor megnézzük az érzéseket, hogy milyen érzések vannak itt a felekben, mit éreznek egymás iránt. Erre vagyunk kíváncsiak most. És akkor kettőt kérnék szépen, hogy mit érez egymás iránt, akik együtt élnek, ők. Kettőt kérek először a társ, mit érez a középső személy iránt. Még egyet. És a középső személy mit érez a társ iránt. Hát ezek nem olyan végérzések. Most az utazásra kérnék szépen, hogy mit. És a szenvedélyre is, a szerencsétlenségre. Mert azt érzi, vagy olyan érzései lehetnek a társnak, hogy a kettejük kapcsolatából a szenvedély az tovatűnőben van, megjelenik az érzéseiben talán a féltékenység is, hogy talán van valaki, akivel megéli a középső személy ezeket a szenvedélyeit, a szenvedélyes vágyait, a testi vágyait, és amit még érzékel, vagy érez, az az, hogy a kettejük kapcsolata az nagyon nem jó, nem nehéz, bár reménykedik benne, hogy valahogy javulnak a dolgok, de itt azért ő nem úgy éli meg, az érzéseiben nem azt éli meg, hogy ez egy jó kapcsolat. Lehet, hogy beszélni szeretne a középső személlyel erről, de most az nem látszik, hogy ez eredményes lesz vagy sem, illetve az ő esetében lehet, hogy azt gondolja, hogy az lenne a mentő, vagy az lenne a megoldás, ha beszélnének. Nem látom, hogy ez eredményre vezetne, mert a középső személynél pedig ezt a teljes összezavarodottságot látom, ezt a bizonytalanságot, nem tudja, hogy most bevállalja-e a veszteséget, ne vállalja be a veszteséget, mihez kezdjen egyáltalán. Tehát őnála ezt érzékelem, és akkor a bíróra kérnék szépen. És a veszteségre is kérek. Igen, mert itt megint az ellentmondás jön ki, ami az elsőnél, hogy bár ott van a múlt, ott van a közös múlt, ami lehet akár gyermekek is, de lehet egyszerűen csak a kettejük múltja, vagy a hasonló családi háttér,
ahonnan ők jönnek, és mindkettőjük nagyjából ugyanolyan családi háttérrel rendelkeznek, ugyanakkor pedig valamiféle belső akadály, tehát a nézetükben, a világnézetükben, a megváltozott gondolataikban, az élethez való hozzáállásukban egy olyan mély szakadék keletkezett közöttük, ami ezt a bizonytalanságot okozza a középső személyben, és ez a szakadék, ez bizony akár a fogadalmukat, az ígéreteiket is érinti, hogy azt már mondjuk nem tudja így tartani, amit esetleg megígért például, és itt megint csak példát mondok, tehát így az energiának a megvilágítására, hogy ő neki volt egy olyan ígérete, hogy gondoskodni fog róla, és ne aggódjon, és ezt olyan körülmények között mondta el, hogy akkor ez ilyen kvázi ígéretnek hangzik, illetve fogadalomnak is értelmezhető energia szempontjából, és most úgy látja a középső szemei, hogy ezt mondjuk nem tudja teljesíteni, mert ő nem képes rá már. Egyrészt lehetnek anyagi okai, amiért nem tud róla gondoskodni, lehetnek olyan okai, hogy a másik személynek az energiája úgy változott meg, hogy az őt taszítja, és ha hiszitek, hanem van ilyen, hogy úgy, mint ahogy mondtam az elsőnél, ahogy megkérdeztem, hogy ott láthatóan ők teljesen ellentétes irányba mennek, és bizony tudnak úgy fejlődni párkapcsolatok 10-20 év után, hogy szinte taszítják egymást, hogy nem bírja a másik energiáját elviselni, és akkor ebből jön, vagyis ez is lehetséges az, amiért azt mondja, hogy én nem tudom már tovább ezt a fogadalmamat megtenni, mert nem tudom őt már magam mellett sem jószerivel elviselni, nem hogy még betartsam az ígéretemet. Tehát, hogy itt ilyesmiről is lehet szó, ez mondjuk nagyon végletes, de ezt próbálom így szemléltetni, hogy bizony van ilyen. És amikor olyannal találkozok, hogy nem érti az ember fia, lánya, hogy hogyan lehetséges, hogy így megváltozott a másik személy, hát csak lehetséges. És ezt megint csak én is vagy mondom azt, hogy én is megéltem ezt, megtapasztaltam, és egyszerűen nem tudtam annak idején, konkrétan most sem tudom, hogy ez hogy történik, de a tény, hogy megtörtént. Tehát, hogy így egyszer csak az ember azt veszi észre magáról, hogy már ő másképp gondolkodik, mint mondjuk 5 évvel ezelőtt. És pedig semmi nem történt, és a másikkal együtt élt, és mégsem egyformán élik meg a dolgokat. Mind a ketten változtak, csak minden nap egy picit mentek másik irányba, és 5 év alatt, vagy 8 év alatt, vagy teljesen mindegy hány év alatt nagyon nagy lett a távolság így kettejük között, pedig minden nap csak egy picit. Lehet, hogy egy nem volt a különbség naponta. És akkor ez annyira összegyűlik, hogy egy teljesen más szemszögből élik meg a kapcsolatokat, és ezt nem is veszik észre, mint ahogy azt nem vesszük észre, hogyha folyamatosan nézzük magunkat a tükörben, és én nem veszük észre, hogy öregszünk, az, aki meg nem látott már mondjuk 3 éve, az meg meglát, és akkor húha, te mennyit öregedtél. Szóval, és akkor ez így nem biztos, hogy jól esik. Tehát így kell ezt is elképzelni, hogy így alakulnak a kapcsolatok, és ha nincsen egy nagyon mély kezdeti, nagyon mély szeretet, vagy nagyon mély elköteleződés, aminek persze ott van a szeretete és tisztelet alapja, akkor az a kapcsolat ezt nem bírja ki. Egész egyszerűen nem bírja ki. Mert és ezzel nem tud senki semmit sem csinálni, és nem lehet a másikat sem hibáztatni, aki úgy érzi, hogy ő már nem tud ebben itt ígéretet megtartani. Na és akkor megnézzük a másik kapcsolatban, hogy mit éreznek egymás iránt,
kettőt kérnék szépen, a középső személy hogyan érez a harmadik fél iránt, mit érez iránta, kettőt kérek. És a harmadik fél a középső személy iránt. Itt viszont megint azt tudom mondani, hogy itt sokkal nagyobb az összhang, mert a középső személy szenvedélyes érzéseket érez, és egy nagyon harmonikus kapcsolatot kettejük között. Tehát azt érzi, hogy ők nagyon jól vannak együtt, nagyon jól élik meg az együttlétjeiket, és akkor a szerencsétlenségre kérek. És a örvendezésre is. Bár a középső személy úgy látja, hogy az, hogy ők elválnak, vagy hát, hogy külön vannak, az a másiknak is, meg neki is, őt is szomorúsággal tölti el. Mégis itt valamiféle hűséget érez ez iránt, a kapcsolat iránt, és a harmadik fél is azt érzi, hogy ez egy nehezített pályás kapcsolat, sok akadállyal, de mégiscsak ott van a mély érzés benne, és akkor nézzük az ellenséget, hogy mi ez a nehezített pálya. És a szerelemre is kérek. A nehezített pálya szerinte az, hogy a reményeik teljesülése, vagy az ő reményeinek a teljesüléséhez egy hatalmas változásra lenne szükség anyagiakban is. Elképzelhető, hogy mindkettejüknek az anyagi helyzetét is változnia kell, vagy az anyagi helyzetének is változnia kellene, de minden esetre valami nagy változásra lenne szükség, és ami még az érzéseiben van, az, hogy ők úgy élik meg, hogy ők egy pár, hogy együvé tartoznak, egymáshoz tartoznak, de ez most jelenleg nincs így, vagy hát nem élik meg ezt a mindennapokban, és ez bizony mindkettejüket megviseli, ahogy itt is láttam, vagy hát itt is mondtam, hogy a középső személynél is ez az érzés van jelen, hogy ő is, amikor elválnak, akkor ugyanúgy nehéz szívvel mond búcsút, és ugyanezt érzi a harmadik fél is. Tehát ebből is látszik, hogy ez egy sokkal jobban harmonizáló pár, mint a másik, és akkor, amit az előbb elmondtam, hogy ez így tud alakulni, és senki nem hibás, egyszerűen csak így történik az élet, ezért kellett összejönni, és hogy itt megtapasztalni, illetve például, amikor a karmáról beszélünk, akkor ez is van, hogyha előző inkarnációsbeli adósságot törlesztünk a másiknak, akkor bizony az is ott van, hogy a másik fél esetleg az előző inkarnációban bántott bennünket, és most nekünk vissza kell neki adni. Tehát itt ez mindig benne van, és ezért fontos a hit, hogy elhiggyük, hogy a dolgok, amik velünk történnek, azoknak mindennek oka és célja van, és nem rosszak hozzánk az égiek, és nem pusztán öncélúan rossz a világ, hanem ennek nekünk meg kell tapasztalni, mert amikor megtapasztaljuk, hogy a másik fél így bánt bennünket, amikor például elhagy, akkor annak az az oka, hogy mi ezt az érzést átéljük, és megtapasztaljuk, és akkor ilyenkor történik meg a kiegyenlítődés, adok-kapok
egyensúly ilyenkor áll helyre. Tehát, hogy én előzőleg adtam neki egy ilyen pofont, ő meg most visszaadta, és akkor most vagyunk egába. Feltéve, hogyha nem állok neki hisztizni, és generálok belőle egy olyan karmát, ami azt eredményezi, hogy a következőbe még egy pofont akarok, mert hogy ezt fogja eredményezni. Úgyhogy itt nagyon is elfogadás a lényeg, hogy fogadjuk el mindig azt a helyzetet, amit kapunk, mert akkor képesek vagyunk lezárni a karmaköröket, akkor is, hogyha ebben mondjuk nem hiszünk, mégis így van. És akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk. Először, akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Erre kérnék szépen most 5 lapot. Lehetséges, hogy az együtt élő párnál a megfogalmazott vágyakban jelentős változása fog bekövetkezni. Olyan, mintha valamelyik őjük, vagy mindkettőjük ráébredne arra, hogy az eddigi vágyaik, azok bizony kivitelezhetetlenek, azok bizony nem sok realitásuk van, nem sok esély van arra, hogy megvalósulnak, és ez mondjuk nem fog könnyen menni, hogy ez a változás, vagy ezt a változtatást, ezt a vágyváltoztatást megoldják, vagy véghez vigyék. Ez lehetséges ilyen képzeletbeli pofon, vagy akár fizikai pofonnak a következménye is, hogy majd változtatni fog a kapcsolaton, de úgy látom, hogy itt azért akár mindkettejüknél bekövetkezhet ez a változás, és akkor a halálra kérnék szépen. Új irányt vesznek ezek a vágyak, de akkor a vágyra is kérnék szépen, hogy milyen új irányt vesznek. Az is lehetséges, hogy korábban bizonytalanok voltak abban, hogy mire vágyjanak, mit szeretnének. Vannak úgy, legalábbis nekem szoktak olyanok lenni, hogy nem merek kívánni, nem merek vágyni, mert hát ha azt úgysem kapom meg, és hogy minek is vágyjak rá, és akkor így lebeszélem magamat, és olyan érzésem van, mint hogyha itt legalább az egyik őjüknél ez így lényegtelenné válna, és úgy eldönti, hogy na akkor én megfogalmazom konkrétan a vágyaimat, hogy én ezt szeretném. Lehet, hogy eddig nem mertem kimondani, de magában legalább megfogalmazza, és ez döntő fontosságú az életünkben, hogy a vágyainkat, a céljainkat azt meg tudjuk fogalmazni, konkrétan nevesíteni tudjuk, mert például az égi segítők, akik ott vannak körülöttünk, azok csak akkor tudnak beavatkozni, egyrészt ha megfogalmazzuk, másrészt pedig, hogy mit szeretnénk, és akkor ők azt tudják úgy támogatni, vagy irányítani annak a vágyaknak a teljesülését, hogy az, ha lehetséges, akkor az egyéb feladatainkkal összefüggésben megvalósuljanak, de ha nem kívánunk semmit, akkor az fog történni velünk, ami szerintük történni kell, és az nem biztos, hogy összhangban van azzal, amit mi akarunk, úgyhogy itt a vágyak meg teljesülését és annak a határozottságát, ez nagyon, nagyon jó, hogy itt történik, úgyhogy megnézzük a betegséget, hogy arra mi szűnik meg, mi tűnik el. Hát, a hamisságra is kérek szépen.
Lehetséges, hogy a középső személy nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mi történik, milyen gondolatai voltak, hogyan beszélt, hogyan kommunikált itt a társával. Lehet, hogy itt akár ilyen függőségi problémái is voltak, tehát alkohol, drog, és ezzel kapcsolatosan is történhetnek változások. Itt jelentheti a tolva és a szerelem lapja, az, hogy a sors is besegít abba, hogy ez a korábbi nem biztos, hogy kellemes szerelem, tehát például, hogyha ilyen függőséghez kötődő érzések, azok tovább tűnjenek. Itt most én inkább ezt érzem, hogy a betegségbenhez való érzelmi kötődés az, ami ugye eltűnhet, és itt azt jelenti konkrétan, hogy az égiek például, hogyha itt valamelyik személy, és itt a férfi, tehát a középső személyt érzékelem, hogyha ő úgy gondolja, hogy ő szeretné azt, hogy az ő függősége az megszűnjön, és akkor ezt így, mint vágyként, ugye itt az előbb mondtam el, tehát hogy ő ezt így vágyként vagy célként meghatározza magának, hogy akkor én szeretném, hogy ez így bennem csökkenjen, vagy megszűnjön, akkor olyan, mint hogyha ezt meghallgatnák neki a föntiek, és akkor ebben segítik, hogy kevés vagy ritkábban jusson eszébe, vagy ne kívánja annyira, vagy a helyzeteket úgy alakítják, hogy ne legyen olyan sok helyzet, ahol ő neki muszáj a függőségéhez nyúlni a menekülés miatt, vagy pedig abban, hogy az ő önbecsülését, az ő önértékelését támogatják, és akkor nem érzi azt, hogy most nekem muszáj piához nyúlnom például, vagy a droghoz, hogy kómásítsam magamat, mert nem kell. Tehát, hogy ő erősebb lesz jellemben, és akkor ezt jelenti itt, hogy a betegségnek a betegséghez való ragaszkodás érzése az csökkenhet. Tehát ez nagyon jó, ez a része. A másik az talán nem annyira, de meglátjuk. Na és akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Erre kérnék szépen, hogyan alakul a másik kapcsolat a következő 1-2 hétben. No, hát úgy látom, hogy itt ez a kapcsolat, ez nagyon pozitív, bár a végére kijött a félelem, a féltékenységgel, de a középpontban a szeretet, a tiszta érzések állnak, a vágyak, a tiszta remények, az, hogy esetleg ők képesek lesznek ezekről beszélni, és erősödik bennük mind az érzések, hát én itt az elkötelezettséget is érzem, hogy az is erősödik. És akkor a félelemre kérnék szépen, a féltékenységre, hogy mitől fél, mi az, amitől félnek, vagy mi ez a félelem itt. Hát úgy látom, hogy itt a félelem attól, hogy a középső hogyan alakulnak a családi dolgai, az a bizonytalanság van itt benne, így a kapcsolatban. Lehetséges, hogy, mint mondtam, a másiknál ott változások vannak, de erre a kapcsolatra is hatása van az ottani változásoknak, és akkor még az üzenetre kérnék szépen.
megint a középső személynél érzem azt, hogy ő állandóan próbálja magát lebeszélni erről a vágyról, amit itt a harmadik fél iránt érez, de hát ez a lebeszélés az azért ez nem annyira jól megy neki, főleg azért nem, mert hogy azért itt nagyon erős benne a reménykedés, a szerelem, ez nagyon-nagyon-nagyon erős itt nála is, meg hát a másikban is, tehát a másik személynél is nagyon ott van, és akkor kérnék szépen a szerelemre. Mert valószínűleg ez most egy olyan kirakás, ahol az ő kapcsolatukat azért magasabb szinten is támogatják, viszont úgy látszik, hogy ez olyan támogatott kapcsolat, ahol ezen a kálvárián keresztül kell menniük, meg kell járniuk a maguk nehézségeivel együtt az egész kapcsolatot, és meg kell fejlődniük azokat a dolgokat, ami ahhoz kell, hogy majd ők jól tudjanak együtt lenni, illetve hogy az, amit az előbb mondtam, hogy a bizony a karmikus adósságokat rendezni kell, és a másik kapcsolatban azt érzékeltem, hogy ott még nincsen meg ez a rendezés, tehát addig ebben a kapcsolatban nem lehet semmi előrelépés, ameddig a másik kapcsolatban a rendezés meg nem történik, de ehhez az kell, hogy egyik vagy másik fél, a másik kapcsolatról beszélek most, tehát hogy ott abban a kapcsolatban egyik vagy másik fél, vagy mindkettő határozott döntést hozzon, és amellett ki is álljon. És nem ilyen hímülhámolós, hogy jó van, hát akkor így is csinálhatjuk, meg úgy is csinálhatjuk. Vagy például az, amikor egy középső személy éveken keresztül van ez a másik kapcsolata, hát az nem egészen ez a kapcsolat, illetve lehet ez is, csak akkor mondjuk nem az égiek által támogatott kapcsolatról beszélek, vagyis ahogyan most gondolom, hanem például lehet az is, amikor éveken keresztül van ez a nem együttélős kapcsolódás, nem felvállalt kapcsolat, akkor bizony ott is az lehet, hogy meg kell adni egymásnak a tartozást, így lelki szinten a karma tartozást, hogy akkor így alázza meg a másikat, ilyen is van, és ez mindaddig tart, ameddig valamelyik ezt így úgy nem dönt, hogy akkor jó, akkor most én itt ezzel végeztem, tehát ő érzi azt, hogy akkor itt most rendeződtek a dolgok. Hát úgy látom, hogy ez a mai 3-as kirakás erről szól leginkább, hogy itt az együttélős társaknál ott ellentétes irányú fejlődés van, és éppen ideje lenne lezárni vagy kiegyenlíteni, és lezárni a tartozás kiegyenlítés számlákat, ami a mostani energiák pontosan erről szólnak, és a következő 4 hónapban, ahogy a videót készítem, erre fognak az energiák mindenki tolni, akinek ilyen jellegű feladata van. Csak mi emberek tudjunk belemagyarázni mindent is, hogy miért nem lehet azt úgy csinálni, ahogyan érezzük, hogy kellene, de belemagyarázzunk egy csomó dolgot. De hát azt majd mindenki tudja magától, vagy ha nem, akkor nyugodtan kérjetek egyéni kirakást, a leírásban megtaláljátok mind az elérhetőségemet, mind a videósnak a linkjét, ahol kérhetitek. Köszönöm, ha megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltok. A kérdéseiteket is nyugodtan feltehetitek a kommentbe, hát nem úgy, hogy nektek személy szerint mit, hanem hogy ha valami olyasmit mondok, amit úgy nem értetek, vagy bármi, akkor azt nyugodtan tegyétek fel ott is, igyekszem megválaszolni. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!